Sziasztok! Üdvözlünk a Two Generations csatornáján. Mai témánk a Star Wars lesz. Mégpedig az első 3 rész, ugyanis a Star Wars ugye egy hatalmas sorozat, a Star Wars saga, a Skywalker saga, 9 rész, csak az, ami a Skywalkerről szól, Skywalkerekről, és utána azon kívül még van ugye a Solo, ami Han Solo-nak az előtörténete, és a Rogue One, valamint a The Mandalorian, ami egy sorozat a Disney Pluson, és a Klónok harca, ami pedig egy animációs sorozat. Úgyhogy mi úgy gondoltuk, hogy elkezdjük az elején, és az első 3 rész, a prequel, egy kicsit megragadta a fantáziánkat, nagyon megtetszett nekünk, megnéztük, és erről szeretnénk beszélni. A Bajós Árnyak 1999-ben jelent meg, a Klónok támadása 2002-ben, a Sithek bosszúja pedig 2005-ben, és az egész Star Wars univerzum szülőatja George Lucas írta természetesen ennek is a történetét, viszont ezt a 3 részt ő is rendezte. Na most érdekességek a filmről, nem mindenkinek tetszett. A fanoknak nem annyira jött be, így az elejétől kezdve, viszont aztán úgy belejöttek, aztán úgy elfogadták. Az egész Star Wars saga bevétele meghaladta a $10 milliárd, a prequel bevétele pedig... Csak a prequel bevétele volt kb. Olyan $2,5 milliárd. Hatalmasat kaszáltak vele. A prequelről még azt is tudni kell, hogy olyan színészóriások játszottak benne, mint Liam Neeson, vagy Ewan McGregor, vagy Natalie Portman, vagy Samuel L. Jackson. Christopher Lee. Igen. Meg ugye a főszereplő Hayden Christensen, aki Anakin-t játszotta. Anakin Skywalker, akiből később lett majd a spoiler, Darth Vader. Igen, de szerintem ezt nagyon sokan már tudják is. Igen. A történet nagyon-nagyon dióhéjban összefoglalva Anakin Skywalker felemelkedését és bukását foglalja össze. Gyerekként a Tatooine bolygón anyjával együtt rabszolgákként egy kereskedő szolgálatában dolgoznak. Nagyon szeret szerelni, és szívesen versenyzik is, és nagyon jó is a pod versenyzésben. És így akad össze Qui-Gonnal és Obi-Wan Kenobival, valamint Padméval, akiknek a hajójuk elromlik, és ezért muszáj a Tatooine-on landoljanak. Segít nekik, és Qui-Gon észreveszi, hogy nagy benne az erő, ami ugye a Jedi mesterek varázsereje, és ezért szeretnék kiképezni Jedi lovaggá, viszont erre mit mond Yoda? Yoda azt mondja, hogy egy csomó félelmet és egy csomó kétségbeesést érez benne, ami egyenes út a rossz oldalra. A sötét oldalra, igen, a Sithek oldalára, ugyanis az erőnek is 2 oldala van, mint ahogy a mágusoknál is vannak fehér mágusok és fekete mágusok. Az erőnek is van a jó oldala, ahol a jedik vannak, és a rossz oldala, ahol a Sithek vannak. Ezek mindenféle rossz dolgokra is használják ezt a bizonyos erőt, ami ebben a fantázia világban a varázserőnek is megfelelő. Nem ezeket a droidokat keresitek. Spoiler, aki mondjuk az eredeti Star Wars már látta. Tehát az erő, nekem mondjuk a Witcher jutott most így hirtelen eszembe, ott is van egy ilyen mentális manipuláció, amikor így mentálisan hat a környezetére a Witcher, és akkor ezzel meggyőzi azt, akit meg kell győzni esetleg. Tök vicces volt egy pár részen. Igen. Főleg, amikor nem működött. Ja, igen. Főleg, amikor nem működött, amikor többször is így csinált Qui-Gon annak a kereskedőnek, aki amúgy egy ilyen rovarszerű idegen lény. Akinek az Anakinnek meg az anyjának volt a gazdája. Igen. Mit mondod, hogy ezek a részek kellenek, és akkor mi van? Fizessél érte. Igen, ha csak kell, akkor fizes vele. Yeah. Ezek a kis varázstrükkeid rajtam nem működnek, azt mondja. Ja, vicces volt. Pár szó gyorsan így hirtelen a zenéjéről. Mielőtt a történetet befejezem, ugyanis ezzel kezdődik az egész. Igen. John Williams a zeneszerző,
akinek a nevéhez olyan hatalmas filmeknek a zenéi kötődik, mint az Indiana Jones, a Cápa, a Jurassic Park, Superman, E.T. a földön kívüli, Schindler listája, Ryan közlegény megmentése és a Harry Potter első 3 részének is ő szerezte a zenét, ezen kívül még 4 alkalommal ő írta az olimpiai játékok zenéjének a fő témáját is, és számos televíziós sorozat és koncertdarab fűződik a nevéhez. Hatalmas zeneszerző, és itt sem hazudtolja meg önmagát. Amúgy nagyon sokat dolgozott együtt Steven Spielberggel is. Na most folytatva akkor a történet, tehát ugye arról szól, hogy Anakin még kisgyerekként beleszeret Padméba, aki nála jóval idősebb. Annyira nagyon sokkal nem. Jó néhány évvel, hát legalább egy olyan 5-6 évvel szerintem idősebb nála, lehet többel is, de mivel is magyarázták a fenek ezt a kettőjük közötti Évkülönbséget. időeltérést? Hát azért úgy, hogy nem igazi emberek, hanem olyan alienek. Igen, És ők idegenek, földön kívüliek. tehát akár másképp is öregedhetnek. Igen. Másképpen is öregedhetnek. Persze. Ugyanis az eredeti történet szerint tehát Padmé kéne legyen az idősebb, de Hayden Christensen igazából idősebb, mint Natalie Portman. Nem zavart senkit. Nem zavart senkit, amúgy azért is döntöttek Hayden Christensen mellett, mert több jelentkező is volt a szerepre, Anakin Skywalker szerepére amúgy. mert ő nézett ki a legjobban Natalie Portmannel. Mivel ez az egész trilógia az ő szerelmükre épül. Az igazából a gerince az egész történetnek. Ez egy tiltott szerelem, mivel Anakint a végén mégiscsak kiképezik Jedinek. Obi-Wan Kenobi lesz Qui-Gon halála után a mestere. És annak ellenére, hogy a Jedi tanács nagymesterei ellenezték a kiképzését, végül mégis kiképzik, és neki nem lenne szabad családja legyen, nem lenne szabad a szívéhez közel álló emberek legyenek, mivel ez gyengeséghez vezet, mivel az ember félti őket, és az pedig a sötét oldalhoz vezet, mint ahogy oda is talált a végén, hogy a sötét oldalhoz. Kicsit a Shadowhunters emlékeztet, hogy se szabadott. Igen. Tehát az ő történetüket dolgozza fel ez a trilógia, és arról szól, hogy hogyan lesz egy szeretetre méltó, lovagias, kedves fiatalemberből a kegyetlen Darth Vader, aki már a Star Wars ugye Új Remény című első részében, 1977-ben megjelent már, mint az eredeti trilógia első részében, aztán 80-ban volt a Birodalom visszavág, és 83-ban a Jedi visszatér, és ebben a 3 részben megismerhettük a kegyetlen Darth Vadert, aki senkinek nem kegyelmezett, aki az útjába állt. Bolygókat pusztított el, ha épp úgy tartotta kedve. Igen. Na most ebben a prequelben pedig egy olyan gyereket ismerhetünk meg, és aztán egy olyan fiatalembert, aki szeretne jó döntéseket hozni, megpróbál jó lenni, csak nagyon sokszor a félelmei felül kerekednek rajta, és azon őrlődve, hogy vajon jó, amit tesz, vagy nem jó, amit tesz, egyszerűen végül rossz döntést hoz. Mondjuk nyilván a Sith Lord Palpatine kancellár, aki a filmben megjelenik, és a mestere lesz Darth Vadernek, ő a hibás ebben. Ő az, aki átcsábítja a sötét oldalra. Igen, ő már elejétől kezdve ottan ugye mindig ott volt mellette, és próbálta így csábítani magához, hogy átálljon az ő oldalára, hogy szimpatizáljon vele. Igen, tehát hízelgéssel próbálta a maga oldalára állítani. Mindig azt éreztette vele, hogy a többiek nem értenek meg, de én megértelek. Igen. Én tudom, hogy mit érzel. És aztán a végső döfés, vagy hát a végső csepp a pohárban az átállás miatt az lesz, hogy Anakinnak nagyon sokszor vannak álmai, amik aztán megjósolnak bizonyos dolgokat. Így történt az, amikor az édesanyjának a halálát is megérezte álmaiban, és ide kapcsolódik az az érdekesség, amit még Sylvie tud, hogy amikor a Tatooine bolygóra visszatér, hogy az édesanyját megmentse és elindul, akkor Padméval beszélgetnek, és az árnyéka Anakinnak úgy néz ki, mint Darth Vadernek a maszkja. Igen, mint Darth Vadernek a maszkja. Ugye Padméval egymásba szerettek, titokban össze is házasodtak,
és Padmé terhes lesz, és aztán olyan álmok kezdik zaklatni Anakint, hogy Padmé belehal a szülésbe. Ettől borzasztóan megrémül, és azt mondja, hogy édesanyámat nem tudtam megmenteni, de Padmét megmentem, kerüljön, amibe kerül. És ez vezet aztán oda, hogy amikor Palpatine azt mondja neki, hogy voltak olyan hatalmas Sith Lordok, akik képesek voltak a halálon is uralkodni, akkor meginog. És annak ellenére, hogy addig mindig a jóra törekedett, és mindig a jó oldalon próbált maradni, a félelme, hogy elveszíti Padmét, végül mégiscsak arra készteti, hogy a kulcs fontosságú pillanatban a rossz oldalra áll, Igen. és segít legyilkoltatni a jediket, és a végső összecsapásban ugye Obi-Wan Kenobival egy monumentális összecsapásban végül Obi-Wan Kenobi. igen, ezt mondtuk a múltkor, hogy a Obi-Wan Kenobinak a vegetáriánus változata lenne Obi-Wan Kenobi. Tehát egy monumentális összecsapásban a végén Obi-Wan Kenobi annyira megcsonkítja, megég, amúgy ennek köszönhetően a Sithek bosszúja 14-es besorolást kapott, 14 évtől megtekinthető, mert ott az összeégett rész, azt Szilvi nem is nézte meg természetesen az összeégett részt, és ott ez egy kicsit csúnya. És Nem látszik belőle annyira nagyon sok, tehát nem nagyon veszi, de azért látszik. hát ahogy úgy lángra lobban, miközben Hát egy igen. mászik felfele kezelába levágva már, Igen. az nem egy szép látvány. Akkor már nem is tud mászni, hogyha közelebb le van vágva. De az egyik kezével tud mászni, Amíg már van. amik már amúgy is robotkéz. Igen. Tehát az volt az, amit még az előtti összecsapásban Doku gróffal Igen, neki Christopher Lee játszott amúgy. elvesztett, igen, akkor kapott egy műkezet, és azzal húzza fel magát a láva folyóból, és aztán Palpatine felszedi. Mustafár bolygón. Igen, és készítenek neki egy olyan ruhát, meg egy olyan sisakot, amiben így is élni tud, és így is tovább tud tevékenykedni. Mondtuk ugye, hogy az elején kezdjük, az első 3 résszel, tehát ez az első része egy olyan Star Wars sorozatunknak, amelyben majd később egy kicsit kitárgyaljuk az eredeti trilógiát is, valamint a sequelt is, ami a következő trilógia, és említést teszünk majd az ezek között, időrendi sorrendben ezek között, vagy ezek után jövő dolgokról is. Ugye beszéltünk egy picit a The Mandalorianról, ami egy sorozat, és ez 2019-től fut, ez a Disney Plus számára lett készítve, és 5 évvel a Jedi visszatér után, és 25 évvel az ébredő erő előtt játszódik, tehát valahol az eredeti Star Wars és a sequel között. Nagyon jó sorozat, a magyar szinkronja az a jövő évre várható, hogyha minden jól sikerül, amikor már a második évadot is elkészítik belőle. Ezt is tudjuk ajánlani mindenképpen. Akkor szerintem értékeljük a Star Wars prequelt, a trilógiát, Szilvi? 9. Nori? Én is 9. Én is 9-est adok. Erősen ajánlott, bár leginkább feneknek, de ha az ember megnézi, akkor meg valószínű Star Wars fan lesz belőle, vagy legalábbis fennáll a veszélye. Valószínűleg. Úgyhogy csak saját felelősségre megnézni. Hát például én úgy jöttem rá, hogy Star Wars nem akarom megnézni, és aztán úgy álltam fel, hogy Hogy ez mégiscsak jó volt. igen. A végét amúgy az utolsó filmet én végig sírtam szerintem. Elejétől kezdve. Szerinted? Biztos Kb. vagy benne? Igen. Nekem is kicsorult a könnyem, az az igazság. De nekem nem úgy, hogy kicsodoltak, hanem tényleg bőgtem rajta. Ez egy szép kis romantikus történet. Egy 3 részben összefoglalt, kerek, könnyen követhető, szép romantikus történet a gerince az egész trilógiának. Igen, hát e köré épül minden, és megismerteti velünk a későbbi Star Wars-ban szereplő, fontosabb szereplőket. Amúgy így visszanézve semmi értelme nem volt annak, hogy Anakin Darth Vader lett, mivel Padme így is meghalt. Hát jó, de mikor ő áttért a sötét oldalra, akkor még ezt nem tudta, hogy meg fog halni. Hát nem. Abban reménykedett, hogy... Mert a végén aztán az ölte meg, hogy elvesztette az élet értelmét, vagy nem tudom.
mivel hogy Padmé is azt hitte, hogy Anakin meghalt, mivel Obi-Wan azt hitte, hogy ő megölte, mivel ott hagyta a lába izéjén, Igen. azt hitte, hogy meghalt, de közben meg ez a hogy hívták már, ilyen kancellár, az nem megtalálta, és megmentette. Palpatine kancellár, igen, és így mind a ketten azt hitték egymásról, hogy meghaltak, és ezért Padmé feladta az életét. Ami logikátlan volt, igen. Mivel akkor születtek meg a gyerekei, és akkor 2 jó oka is volt az életre, nem csak igen. egy. De mégis feladta, úgyhogy. Így alakult. Ez egy ilyen tragikus szerelem volt. Tehát így hasonlításképpen én a Titanicon nem sírtam mennyit, mint ezen. Tehát Star Wars és romantika. Ja. Velünk pedig találkozhatok itt a Two Generations csatornáján legközelebb. A Star Wars eredeti trilógiájáról fogunk egy kicsit beszélni. Addig is vigyázzatok magatokra, ne felejtsetek el Lájkolni! Eliratkozni. és nyomjátok meg a csengőt, amit gondoljátok. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!